Üdv mindenkinek, ez itt a Ki a tudásunk, tudományos könyvek szabad hozzáférése című beszélgetés, melyet az Open Access Week keretében rendezünk a Larmattan könyvkiadóval. Én pedig Maróti Szilvia vagyok, a Larmattan Open Access projektjének a vezetője. A beszélgetés felkért szakértői Belső Stefán Eszter, az MT Akik elektronikus információszolgáltatása vagy EISZ-től, Fazekas Parag Judit Éva a Debreceni Egyetem Egyetemi és Nemzeti Könyvtárától, valamint Lencsés Ákos, aki a Fiatal Kutatók Akadémiáját képviseli a mai beszélgetés során. Arra gondoltunk, hogy egy olyan beszélgetést szervezünk, ahol a Facebookon, LinkedIn-en megosztott témákban közösen beszélgetnénk, ötletelnénk, tehát elsősorban a szakértők hozzászólásával, majd a közönség felé is kinyitva az egyes témákkal kapcsolatos beszélgetéseket, úgyhogy bárki, aki szeretne akár chaten, akár személyesen hozzászólni, az jelezze, és akkor ezekre a kérdésekre, hozzáfűzésekre is jut majd idő az egyes témák során is, valamint a beszélgetés végén is, attól függően, hogy mennyi idő maradt a beszélgetésből még. És akkor bele is vágnék az első témába, ami az lenne, hogy az Open Access könyvkiadásról talán egy kicsit kevesebb szó esik, mint a folyóiratok, Open Access folyóirat kiadásról, és erre szeretném megkérni a résztvevőket, hogy egy kicsit beszéljenek erről, hogy milyen infrastruktúrák, milyen lehetőségek, akár milyen finanszírozási opciók állnak rendelkezésre ma Open Access könyvkiadás tekintetében, különös tekintettel a kutatók szempontjaira. Első körben talán Juditot kérném meg, hogy mint egy egyetemi könyvtár aktív résztvevője. Ja, és én tegeződni fogok mindenkivel, előre is jelzem. Szóval, hogy Judit, te mit gondolsz erről, hogy milyen lehetőségek vannak a könyvek terén? Köszönöm szépen, üdvözlök én is mindenkit. Alapvetően a könyvkiadás az amit látunk a tudományos ökoszisztémában, a nyílt könyvkiadás az egy kicsit bonyolultabb struktúrában kezdett el működni, mint mondjuk a folyóirat kiadás. Azt valahogy így sokkal könnyebben implementálták, sokkal kisebb terjedelmű és kisebb lélegzetvételű művekről volt szó. Én ezt tapasztaltam. Ennek ellenére a monográfiák azok egy nagyon fontos, nagyon sok szakterületnek nagyon-nagyon fontos kommunikációs csatornái, és egyre több kiadó ajánl olyan lehetőségeket, hogy nyíltan elérhetően lehessen ezeket is publikálni. Ugye az intézményi szinten, tehát az intézmények és a Debreceni Egyetemnek a Debreceni Egyetemi Kiadó is alapvetően preferáljuk azt, hogy nyílt könyvkiadást folytassanak a kutatóink, tehát amennyiben a kutatásaikat próbálják, illetve jegyzeteiket kiadni. Ezt a kiadónk az nagyon preferálja és hangsúlyozza, viszont nyilvánvalóan itt mindig megvannak azok a szerzői jogi kérdések itt is felmerülnek minden esetben, amik azért a folyóirat kiadásnál is, viszont a folyóirat kiadásnál ott ennek volt már egy tradicionális modellje, amit tulajdonképpen át tudtak állítani, sokkal könnyebben át lehetett állítani a licenszelésre. A könyveknél azt látjuk, hogy ott egy kicsit ezt nem tudták vagy nem olyan gyorsan lehetett szétválogatni az Open Access könyveknél a szerzői jogi kérdéseket. Itt ugye az a fontos, ami nekem, vagy amikor hozzánk ilyen jellegű kérdések futnak be, akkor nálunk az, ami nagyon fontos, hogy azt a kutatók megértsék, hogy ugye egy kutatásukat fogják nyilvánosságra hozni és elérhetővé tenni, amit ugye finanszírozott valamilyen kutatásfinanszírozó. Ma már a kutatásfinanszírozók
szerintem nagyon minimál része az, aki nem írja elő azt, hogy nyíltan elérhetővé tegyék a kutatóink a kutatási eredményeiket. És ugye itt ezek a könyvek is egy kutatási eredményt képviselnek, és egy kicsit nehezebben, emiatt volt egy kicsit nehezebben megfogható. Mi, amennyire tudjuk, támogatjuk a könyveknek, a monográfiáknak a nyílt hozzáférését, viszont tehát a saját kiadónk területén ezt preferáljuk is, viszont azért azt látjuk, hogy a kiadói ökoszisztéma elég vegyes, és maguk a nyílt könyveknek a kiadása azért egy elég drága folyamat. Én például, amit én itt szeretek, vagy ami nagyon jó lenne, hogyha olyan infrastruktúrákat tudnának a kiadók használni, hogy ez ne legyen ilyen borzasztóan költséges, tehát hogy nagyon jó helyeken meg tudjon jelenni egy monográfia, ahhoz ne kelljen olyan mélyre nyúlni mondjuk egy intézményi zsebből, tehát azért itt ilyen 10 000 eurós book processing charge-okról beszélünk már, hogyha egy ilyen nagyobb nevű kiadónál akarja valaki kiadni nyíltan elérhetően a könyvét. Amit látunk, hogy ezt mondjuk azok a tudományterületek, akiknek ez a fő kommunikációs csatornája, azok nem biztos, hogy megtehetik, hogy ezt az összeget kifizessék. Tehát itt lenne érdemes egy ilyen konszolidációt valahogy kialakítani, hogy hogyan tudnánk, intézményi szinten mi ebbe tudunk segíteni, valamilyen szinten, akár anyagi támogatással is, de nem annyira könnyű. Intézményi kiadóként ezt sokkal könnyebb azt mondani, hogy a mi kiadói felületeinken jelenjetek meg Open Access, és mi ehhez minden forrást és humán erőforrást és mindenfélét hozzárendelünk és segítjük a munkátokat, viszont nyilvánvalóan azzal még ők nem kerülnek be azokra a platformokra feltétlenül, amik számukra fontosak. Nem tudom, mennyire volt ez így érthető. Köszi szépen, ha már a finanszírozás szóba került, esetleg megszólíthatlak-e itt, Eszter, hogy az EISZ-nek ezt a speciális könyveket támogató programját egy kicsit mutasd be. Igen, köszönöm szépen, én is köszöntök mindenkit szeretettel. Pont arra gondoltam, hogy milyen jó lenne, ha én következhetnék, hiszen az EISZ-nek tulajdonképpen 2021-ben elindított ez a program, pont ezt hivatott segíteni, vagy egy kicsit ezt az űrt betölteni. Igaz, hogy nem a nemzetközi kiadókra vonatkozóan, hanem a magyar szakkönyvkiadókat bevonva ebbe a programba. Beszélhetek egy kicsit röviden a kialakulásról, hogy indult? Tehát, hogy 22-ben jött létre 2 ilyen projekt megállapodás, próba megállapodás a Lármattannal és a Tipotech kiadókkal, viszont az ötlet az ugye már 21-ben megszületett részben pont azért, hogy tehát látható volt, hogy az új folyóiratcikkek mellett az monográfiákra is szükség lenne, tehát azokat is támogatni őket, hogy nyílt hozzáférésen minél több elérhető legyen, illetve segíteni a társadalom és bölcsészet tudományokat, akiknek ez a legfontosabb gyakorlatilag publikációs formája, illetve az EISZ-nek szándéka volt még támogatni egyébként a magyar kiadókat is ezzel a projekttel, és nagy lendületet adott még ehhez az NKFI H21-es nyílt tudomány állásfoglalása. Úgyhogy 21-ben a 2 kiadóval az EISZ vezetőséggel megkezdte a tárgyalásokat, 22-ben, ahogy említettem, elindult ez a projekt. 23-ban már sikerült bevonni sokkal több magyar könyvkiadót, 23-ban, jól emlékszem, akkor már 15 megállapodásunk volt, tavaly már 17 szerződésünk volt, és minden évben egyre több és egyre több monográfia született a megállapodások keretében. Idén 26 szerződésünk van. Az a lényege, hogy a kiadók legalább a kibocsátott tartalmaknak legalább az 1/3-át nyílt hozzáféréssel jelentessék meg.
A finanszírozás része idén úgy néz ki, hogy nagyjából a 60%-a az előfizetési díjnak fedi le a publikációs költségeket, és hát jelen pillanatban években számolunk, egy év az nagyjából 70 000 forintnak felel meg. Az a lényeg, hogy támogassuk a magyar, tehát magyar anyanyelvi tudományos publikálást, illetve emellett az SSH publikációk, tehát a magyar kötődésű SSH publikációk idegen nyelvű láthatóságát. 24-ig az volt a megállapodás, hogy a kiadók maguk dönthették el azt, hogy mely tartalmaikat teszik nyílt hozzáférésűvé. Az eddigi tapasztalataink azok nagyon vegyesek, tehát igazából a kiadók többségének még nem teljesen világos az sem, hogy pontosan mit jelent az, hogy nyílt hozzáférés. És ezért fontosnak érezzük, ezért idén tartottunk már egy információs napot is, hogy kicsit edukáljuk őket. Tehát, hogy nem elég az, hogy fölteszi a kiadó az adott monográfiát, mellé teszi, hogy nyílt hozzáférésű, mert előfordult olyan is, hogy csak úgy érte el az olvasó, hogyha betette a kosarába, igaz 0 forintért, de ahhoz regisztrálnia kellett, hogy elérje. Tehát nem feleltek meg sok esetben a kritériumoknak, az Open Access kritériumainak, többek között, hogy keresni lehessen bennük, vagy a keresőmotorokkal indexelhetők legyenek. Tehát nagyon sok információra lenne még szükség a kiadók számára, hogy felfejlődjenek ehhez a folyamathoz, ehhez a feladathoz. Idén viszont olyan megállapodásaink vannak a kiadókkal, amikor már az intézmények önállóan jelentkezhetnek a kiadóknál, hogy hogy milyen tartalmat szeretnének megjelentetni nyílt hozzáféréssel. Azt tervezzük az EISZ részéről, ugye minden évben november végéig kell a kiadóknak megküldenie az EISZ felé, hogy melyik kiadványaik lettek a megállapodáson belül nyílt hozzáférésűek, és szeretnénk idén nem csak ezeket az adatokat bekérni, hanem rákérdezni azokra a tapasztalataikra, hogy milyen volt így együttműködni, milyen volt a munkafolyamat, milyen feltételeket szabtak, hogyan gondolkodtak együtt ebben a folyamatban, hogy lássuk, hogy működik ez az ő oldalukról is, és utána szeretnénk majd a honlapon is, az EISZ honlapon is ezeket az információkat hozzáférhetővé tenni, mert most egyelőre ez nincs kitéve, tehát nyilvánosan nem publikus bárki számára, hogy élhet ilyen lehetőséggel, de szeretnénk ezeket a tapasztalatokat összegyűjteni, és akkor ennek fényében tovább segíteni a nyilvánosságot is, hogy élhessenek ezzel a lehetőséggel. Tehát a magyar kiadók oldaláról igyekszünk az EISZ-en keresztül ezt a lehetőséget megadni a kutatók számára. Köszi szépen, még egy gyors kérdést ehhez feltehetek, kicsit költői, hogy itt említettél kritériumokat, hogy mi alapján tekinthető ténylegesen Open Access publikációnak egy Open Access publikáció, hogy nálatok az EISZ-nél van esetleg akárcsak belső anyag, ami összefoglalja ezeket a kritériumokat? Alapul a dolog. Igen. Csak tök véletlenül futottam most bele, hogy a németeknél van egy ilyen, hogy DINI certificate, és ők szuper alaposan, nagyon jól, fokozatosan felépítve leírják, hogy milyen kritériumokat várnak el, vagy javasolnak, szóval, hogy az például egy nagyon jó példa lehet. Köszönöm igen, szépen. de azért várjuk majd évvégén a kiadóktól a tapasztalatokat, hogy együtt működve össze tudjuk rakni ezt a feltételrendszert gyakorlatilag. Ez nagyon jól hangzik. Köszönöm szépen. Ákos, tőled azt szeretném kérdezni, így az egészre, akár eddig, ha szeretnél reflektálni, amik elhangzottak, vagy csak egyáltalán megmutasd, hogy ez a fiatal kutatói nézőpont, különösen egy ilyen érzékeny téma, mint az első monográfia, tehát hogy ez a kutatói életpályán nektek mik ezzel kapcsolatban a tapasztalataitok?
És az eredeti kérdésed az volt, hogy miért annyira különböző a folyóirat cikk meg a könyv, és hogy miért annyira más az Open Access, akkor ugye most tulajdonképpen meg is válaszoltad, mert ez az egész kutatói életút, ez magába kódolja ezt, igaz? Tehát elmegy az ember PhD képzésre, akármelyik egyetemre, ott benne lesz a követelményekben, hogy a képzés végére meg kell jelentetnie 2-3-5 folyóirat cikket, igaz? Tehát olyan értelemszerűen nincs soha olyan követelmény, hogy neki egy monográfiát meg kéne jelentetnie. És világos, hogy ugyan a bölcsészeknél, meg a társadalomtudósoknál van egy olyan nem kimondott elvárás, hogy maga a doktori értekezés az akár egy monográfia is lehetne, de ezt ugye nem kötelezik senkire, és nagyon sokan nem is jelentetik meg utána, mert úgy érzik, hogy nem jelentethető meg könyvként, mert nem olyan típusú monográfia, amit meg akarnának, vagy meg tudnának jelentetni. És amikor ugye elvégzi a fiatal kutató a PhD képzést, és bekerül egy egyetemre, vagy egy kutatóintézetbe, ott amellett, hogy hirtelen rászakad minden, igaz? Hiszen már van PhD, akkor hirtelen legyen felelős egy csomó kurzusért, meg egy csomó projektben legyen ott, meg egy csomó cikkhez vegyük be, meg csinálja meg egy csomó mindent, hirtelen mindenhez ért, igaz? Tehát ahogy oda került a nevéhez ez a bűvös 3 betű, hirtelen minden tudásnak a birtokosa lesz egy egyetemen, mert már van egy fokozata. Amellett azt látja, ugye, hogy megérkeznek a teljesítményértékelési táblázatok, amikben remekül bele tudja írni a folyóirat cikkeket, amikhez egy csomó társszerzővel közösen dolgozhatnak, évente akár 2, 3, 4, 5, 6, 8 ilyen cikken is, és látja a táblázatban, hogy ugyan beíratná a monográfiát is, de az nem fog neki annyival többet adni, igaz? Tehát, hogy kimondhatjuk, hogy sokkal több munkáért nem jár sokkal több pont a teljesítményértékelési táblázatában, és ez ugye bekódolja azt, hogy akkor ott is a cikkeket fog írni, és azt népszerűsíti előnyben. Tehát ezért van évente 5 millió folyóirat cikk, és jóval kevesebb szakkönyv az adott rendszerben. A másik viszont, ami miatt különböző, és talán Judit mondta ugye itt a felhasználási jogokat, hogy nekem az a benyomásom viszont, ami miatt teljesen különbözhet a két Open Access, a folyóirat meg a könyv, hogy a folyóirat cikkekhez a szerzőknek nincs egy olyan személyes kötődése, mint a monográfiáikhoz, igaz? Tehát, hogy az az én könyvem. A folyóirat cikket meg megírtuk 8-an, nyilván én vagyok a levelezős szerző, vagy az utolsó szerző, vagy az utolsó előtti szerző, vagy az első szerző, vagy akármilyen szerző, de azért a monográfia az mégiscsak az enyém, ahhoz jobban kötődök, és emiatt azt gondolom, hogy azzal bármit csinálhatok. Igaz? Tehát, hogyha itt Eszter említette a kiadóknak az edukálását, nyilván a monográfiák tekintetében nem árt még fokozottabban edukálni magukat a szerzőket, akik azt gondolják, hogy ezzel aztán tényleg mindent csináltak, mert még a cikkeknél úgy felmerül bennük, hogy esetleg lehet, hogy nem, de az én monográfiámnál ez már nagyon kevesekben merül fel, mint gondolat, hogy lehet, hogy nem kéne kiraknom a honlapomra esetleg. Köszi szépen az észrevételeket, és egyébként milyen tapasztalataitok vannak olyan szempontból, hogy mennyire van lehetőségük, viszont ha valaki esetleg mégiscsak szeretné Open Access közzé tenni a könyvét, akkor milyen lehetőségeik vannak a fiatal kutatóknak ezen a téren? Alapvetően... Ja, bocsánat. Alapvetően azért vannak lehetőségeik, mert tehát ugye egyrészt van, tehát ugye az Open Access hogyan alakult ki? Alapvetően elindult a World Wide Web, mindenki információhoz akart jutni, és akkor volt a fizikusoknál egy bevett szokásjog, ugye ők az archívot használták megfelelően a kutatási kommunikációjukra, amúgy a World Wide Web is így alakult ki, ugye fiziacernesek egymással akartak a kutatásaikba hasznosítani, és egymással kapcsolódni, ne kelljen várni annyit a levélváltásokra és az ilyenekre. Tehát ennek mind egy ilyen, tulajdonképpen a kutatásból adódik, és a kutatási ökoszisztémából ez az egész Open Access és a nyílt hozzáféréshez kapcsolódóan minden. És ugye tehát, hogy mindent is szerettek volna, és a maga az Open Access-nek ugye az lenne a lényege, nem az volt a terv, hogy a kiadókat nem neglegáljuk, nem, csak mi a saját közösségeinkben
preprint szervereken keresztül tudunk ezekről beszélgetni. De ugye akkor ezt látta a közösség, hogy hát ez tök jó, de jó lenne ezeket amúgy gyűjteni intézményi szervereken esetleg, ugye intézményi repozitóriumokba, és például nálunk arra van lehetőség, hogyha valaki nem egy kiadónál adja ki a kiadványait, vagy nem feltétlenül adja úgy ki kiadónál, de mondjuk valaki lektorálja, akkor akár felteheti a szerverünkre, mármint a repozitóriumunkba, az intézményi repozitóriumba, és ott közkincsé tudja tenni. Tehát, hogy azért vannak ennek módozatai, nyilvánvalóan az, hogy egy kiadón keresztül adott ki, az egy sokkal nagyobb hatást tudományos hatást tudsz vele elérni. Attól függ mindig, szerintem minden esetben az a kérdés, hogy pontosan mi a célja az adott tanulmánynak, az adott tanulmánykötetnek, a monográfiának, hogy mit szeretnék vele, vagy milyen közösséget akarok vele elérni. Én így tenném fel, mert amúgy lehetőségek vannak, nagyon sokféle lehetőség van nálunk is, sokféle módon tudjuk őket támogatni, de igen, amit Ákos mondott, tehát itt a monográfiák az egy sokkal inkább az enyém. Tehát, hogy egy ilyen sokkal inkább egy szerzőhöz köthető valami, és emiatt nehezebb ezt az egész open access világot úgy beleimplementálni, vagy úgy teljesen más a felfogás ezzel kapcsolatban. Nem tudom, hogy ez így válasz volt a kérdésre. Szerintem abszolút. Ákos, te is belekezdtél valamibe? Hát azt már nem is tudom, mibe kezdtem bele igazából, de az tény, hogy egy fiatal kutató monográfiát akar már, mint egy fiatalon megkoronázva az életművét egy igazi saját monográfiával, akkor teljesen más finanszírozási lehetőségekhez kell nyúlnia, ugye? Tehát ezt pályázatból azért viszonylag ritkán lehet finanszírozni. Vannak egyébként olyan helyek Európában is, ahol vállalják kiadók azt, hogy a bevételük egy részét kifejezetten fiatal kutatók monográfiájának az Open Access megjelentetésére fordítják. De mivel ugye nehezebb ez sokkal, mint a folyóiratok, az, hogy itt egy csomó olyan költség megjelenik a kiadó részéről, amely folyóiratoknál nem. És még a folyóiratoknál ténylegesen lehet érvelni azzal, hogy nem nyomtatják már ki a folyóiratot, meg ugye a monográfián a terjedelméből, meg a fizikai megjelenéséből adódóan egy csomó olyan plusz költség megjelenik, amivel nem találkozott még az életútja során a szerző, és bár azt pontosan tudja, hogy egy folyóirat hogy keletkezik, mert szerkesztőbizottsági tag, meg lektorált cikkeket, meg csomó kötődése van a folyóiratokhoz, tudja, hogy épül fel, hogyan megy végig egy cikk a publikációs életcikluson, addig a monográfián nincs ilyen tapasztalata, nem tudja, hogy a kiadó mit csinál, nem tudja, hogy mi az a belív, nem tudja, hogy mi az a vágója, tehát semmi ilyesmit nem tud, hogy borító kéne, meg a borító, tehát hogy erről fogalma sincs neki, és egy csomó olyan új fogalommal találkozik, meg egy csomó olyan új költséggel, amivel semmilyen korábbi tapasztalata nem volt, és nem nagyon tud kihez fordulni, hiszen a kutatótársainak sincs, vagy csak nagyon limitált tapasztalata van ezen a téren. Köszi szépen. Igen, itt ami talán többet érintettünk most, az úgynevezett Green Open Access, vagy zöld út, ami ugye azt jelenti, hogy egyszerűen a szerző maga, vagy az intézmény archiválhatja a kiadványokat. Aztán van a Gold, ami már egyre inkább szitokszóvá válik, hiszen azt jelenti, hogy ilyen úgynevezett book processing charge-ot kell valakinek fizetnie, aki a szerző, aki nyilván nem optimális esetben azért nem a saját zsebéből, de valamilyen pályázatból fizeti ezt ki. És akkor ugye van a Diamond, vagy gyémánt út, ami pedig különféle más alternatív finanszírozási módokat céloz meg. Judit, ezzel kapcsolatban lenne hozzáfűzni valód? Igen, ahogy mondtad a szitokszót, igazándiból nem szitokszó. Tehát pont ez, amit Ákos is elkezdett, hogy nem értik az emberek, hogy a nyílt hozzáférés az nem ingyenes. Tehát az nem egy ingyenességet takar alapvetően. És nyilván a tudományterületek teljesen máshogy vannak felépítve, ezt azért látjuk. Mindenkinek másabb az a háttér, az, amiből ő kutat, az, amiből rá tud fordítani különböző finanszírozásokat, és emiatt minden tudományterület teljesen máshogy működik, és mást lát ebből az egész
egész óriási nagy tortából mindenki egy kicsi szegmensét, egy kicsi keszeletét nézi. Igen, tehát alapvetően az Open Access meg az Open Science ökoszisztémának nem az a célja, hogy eltöröljön bármit is, vagy hogy mondjuk azt mondja, hogy ez egy szitokszó, hanem próbálja konszolidálni ezeket. Tehát, hogy azért tehát, hogyha mondjuk oké, hogy befizetünk rengeteg közlési díjat, könyvre vagy folyóiratra, de ugye ez valahogy legyen visszaforgatva, valamennyi része annak a profitnak a tudományos, vagy a tudományos világba, a kutatásra, vagy akár más módszertanokkal. Tehát, hogy én ezt inkább így fogalmaznám, egy kicsit ilyen diplomatikusabban, és nagyon fontos az, amit sokszor elfelejtünk, hogy tényleg a nyílt tudomány az nem ingyenességet takar, hanem az, amögött nagyon sok munka van, infrastruktúra építések, és a többi, és a többi. Ákos? Hogy én azt hiszem, itt az keveredik a kérdésben, tehát hogy a gold nem úgy szitokszó, hogy maga a gold a szitokszó, hanem maga a gold folyóirat. Tehát amikor azzal van a baja a kutatónak, hogy egy adott helyen akar publikálni, és ahhoz neki kötelező fizetnie. De a könyveknél ilyen probléma nem merül fel, mert ha nem akar fizetni, akkor nem fizet, és nem lesz Tehát, hogy viszonylag ritka az az eset, amikor csak úgy publikálhat, hogy az gold lesz a monográfiája, tehát, és fizessen ezért egy 15 000 eurós book processing charge-ot. Ugye a folyamatoknál ez sokkal hatványozott fordul, hogy olyan folyamatban akar publikálni, mert oda passzol, vagy azt mondja neki a mentora, vagy valamilyen oknap, viszont kötelező, csak akkor publikálni, fizethet. És ott viszont tényleg ez egy szitokszó, mert azt mondják, hogy persze az idősebb kutatónak van erre forrása, ő megteheti, vagy a másik kollega egy olyan folyamatban akar publikálni, amiben az EIS segített neki, de nekem meg olyanba kell, amiben nem tud segíteni. De a könyveknél én sem érzem ezt a szitokszót, mert itt teljesen más a szituáció, mert bekerül a szerző. Köszi. Minden esetre szerintem az egy tök pozitív fejlemény, amit az EIS elkezdett, mert ez nem egy sima read and publish történet, hanem egy kicsit ennek a presszionálása, hogy ebbe a Diamond irányba menjenek át, hiszen ha az intézmény tud szerződni az EIS-szel erre a támogatásra, akkor már megtörténik az, hogy az intézmény biztosítja a forrást annak a könyvnek a kiadására, és nem az van, hogy a kutatónak kell valahonnan összegerebjéznie maradék pályázatokba. Nem tudom, Eszter, szeretnél ehhez még hozzászólni? Egyetértek. Én szívesen hozzászólok, bár nem lettem megszólítva. Ugye amit Eszter is mondott, hogy egy picit még úgy nem érthető senki számára, hogy mi alapján kerül kiválasztásra az a merítésből az, ami Open Access lesz, hogy erre azért nagyon jó bejárató gyakorlatok vannak, és ez ugye pont nem a gold irányába mutat, amikor a publikálás pillanatában elérhető lesz, hanem pont egy idő után egy kvázi zsűri eldönti, hogy mik azok, amiket az adott kiadótól kivásárolnak, vagy kiváltanak. És ennek viszont bejáratott gyakorlata van, és ez azért jó, már bocsánat, nem a kiadók ellen mondom, hanem azért, mert azok a szakemberek mondhatják meg, hogy mik legyenek open access-ek, akik használják ezeket a könyveket az egyetemeken, meg a kutatásban, meg akárhol. És egyébként ugye Magyarországon is volt erre még régen gyakorlat, aminek nyilván voltak jobb, meg rossz, hogy hívták ez a nem tankönyvtár, vagy hogy hívták, amikor egy felvásárolt, a kormányzat felvásárolt az egyetemen használt oktatásban hasznosítható könyveket, de az is ugye utólag vásárolt, amikor lehet, hogy ezeket a könyveket használják az oktatásban, és szükség van rá, hogy elérjék, és akkor utólag nyíltá tette ezeket. Mi is volt ennek a neve? De a digitális tankönyvtár. Tankönyvtár? Na, jó, bocsánat, összezavarodtam egy kicsit, de hogy az a lényeg, hogy ugyan késleltetve lesz Open Access, de sokkal átláthatóbb a rendszer, és egy szakértői gárda dönt arról, hogy mit szeretne kiváltani. Igen, abszolút. Egyébként nálunk működik ez a rendszer is, tehát hogy vannak olyan egyetemi szerkesztőbizottságok, ahol ez van, hogy évről évre kiválasztják, hogy ők mit szeretnének kiadni az EIS. Csak azt szeretném ehhez hozzáfűzni a Larmattan felé, aki ugye benne van ebben az EIS-es projektben, hogy ez szerintem egy tök jó kommunikációs csatorna is, hiszen azokat az embereket lehet elérni, akiket mondjuk felkértek, hogy ugyan véleményezzék már, hogy mi legyen, akkor eleve érzek, hogy van egy ilyen EIS-es program, hogy tök jó mindenkinek, és ez egy kiválóan működő dolog, és akkor ők is tudják a saját hálózatukban terjeszteni, hogy van egy ilyen, és hogy mit gondoltok erről, stb.
Igen, abszolút. Köszi szépen. Teljesen egyetértek kollégáim nevében is. Ha nincs, úgy látom egyelőre a közönség felől se kérdés, de ha van, akkor gyorsan lehet jelezni most is, ha még ehhez a témához van kérdés, észrevétel. Ha nincs, akkor is lesz még arra lehetőség, hogy kérdezzen bárki, akkor tovább ugranék a következő témára, amit tulajdonképpen Ákos már egy kicsit fölvezettél, ez pedig a kutatás értékelés, ami hát talán az egyik leginkább legforróbb téma ebben az egész történetben. Viszont itt is vannak fejlemények, a Quora az egyik ilyen, ami egy ilyen nemzetközi összefogásban működő a kutátásértékelés megreformálását célozza, és ennek már sok hazai intézmény is tagja. Judit, Ákos, nem tudom, melyik kötök szeretnék kezdeni, hogy kicsit mesélnétek erről, hogy mi is ez, és milyen reformok várhatók ettől a kezdeményezéstől? Vagy akkor inkább Ákos kezded, vagy kezdjem? Kérjük meg a moderátort, hogy szólítson fel valakit egyértelműen. De mindketten ugyanazt mondanánk el ugyanis a Quoráról. Majd kezd el akkor. Köszi. Hát ez a Quora, ez egy ilyen nagyobb nemzetközi kezdeményezés, amihez ugye önként tudnak csatlakozni intézmények, akik azt vállalják. Ugye a korábbi ilyen állásfoglalásokkal szemben ennek van egy olyan követelménye, hogy a csatlakozás után akcióterveket kell kidolgozni, és azokat valamilyen szinte végig is kell vinni, ugye az első év után kell egy akciótervet betenni a közös kalapba, és utána 5 éven belül pedig valamilyen módon meg kell kísérelni, végigírni. Tehát nem csak arról, hogy aláírnak, hogy ők adják egy papírt, hogy ők egyetértenek ezekkel az alapelvekkel, hanem tényleg tenni is kell valamit ezekért az elvekért, és hát akkor 10 ilyen elvet sorol, ami valójában ugye 4, ami arról szól, hogy az eddig ilyen nagyon publikációs adatokra épülő kutatásértékelés alakuljon át, és ismerjenek el különböző szerzői minőségeket, hogy csak mértékkel és jól használják a különböző számadatokat, akár citáció, akár publikáció, akár micsoda. És ami kifejezetten fontos az az, hogy ne vegyék figyelembe az egyéni értékelés során az intézményi rangsoroknál ugye az előreugrás, tehát ne az legyen a teljesítményértékelésnek a követelményrendszere, hogy amiatt esetleg majd az intézmény előbbre ugorjon rangsorban. És hát ez az egész Quora, ez attól igazán erős, hogy minden intézmény a saját dolgaihoz, tehát sajátosságokhoz lehet igazítani. Nem arról van szó, hogy mindenki ugyanazt kell, hogy használja, hanem arról van szó, hogy minden intézmény felméri egyáltalán, hogy a saját kutatói mit gondolnak, a saját munkatársai mit gondolnak erről, és az alapján dolgoz ki egy saját intézményi teljesítményértékelési rendszert. És ugye ebbe kell valahogy beleilleszteni ezeket a korábbi számadatokat is, amik ugye jelenleg teljesen egyeduralkodók egy teljesítményértékelési rendszerben. Köszönöm, és Judit, esetleg van tapasztalat vagy észrevétel azzal kapcsolatban, hogy a könyveket érinti valahogy ez Igen, tehát alapvetően ugye, amit Ákos elmondott az akciótervekről azért érdekesek, mert ugye minden intézmény, mi is aláírói vagyunk a Debreceni Egyetem és a Quorának, és ugye azzal indítottuk annak idején, hogy feltérképeztük, hogy milyen tudományos értékelési folyamatok zajlanak az egyetemen, és ezt próbáltuk meg, tehát ebbe próbáltunk meg a mi meglévő teljesítményértékelési rendszereinket egy kicsit elmozdítani a Quora vállalások felé, vagy hogy egy kicsit arra fele tendáljunk, és azok legyenek. Itt ugye, amikor a könyvekről beszélünk, azért hogy azt nagyjából minden tudományterületen, mi azért kari szinten nézegettük meg ezeket, nagyjából minden tudományterületen megjelenik a monográfiák, a könyveknek, ott meg szerepelnek, mint a teljesítménynek a részei, a tudományos teljesítménynek. Vannak olyan tudományterületek, ahol ez
jobban ki van emelve, bölcsészet és társadalomtudományok területén, a többi területen ott nem annyira hangsúlyos, nyilván ott fajsúlyosabbak a különböző folyóiratcikkekben való publikációk, de mivel azért az egyetemeket jelen pillanatban a minisztériumi finanszírozásban alapvetően a mérőszámok azok, amik meghatároznak, így ami a folyóiratokhoz kapcsolódik, így nyilvánvalóan nálunk is a teljesítményértékelésekbe befelé tendálunk, és felé mennek el az irányok. Ettől függetlenül most mi az akciótervünkben ugye azt vállaltuk, hogy egyrészt feltérképezzük, és a karoknak különböző ajánlásokat teszünk, hogy minél inkább tudjanak nem csak, hogy akkor arra, tehát hogy arra reflektálni, hogy van egy változás. Ugye változás van a teljes tudományos kommunikációban, és azt, hogyha egy régi rendszer szerint értékeljük, akkor az nem jó, az nem segíti elő, és például pont a monográfiáknak az írása, és a monográfiák, amikor a nemzeti nyelvről beszélünk, nagyon hangsúlyossá válnak. Ugye a nemzeti nyelven való publikálás, az a koarának az egy nagyon fontos és hangsúlyos része. És ha nem az egyetemeken tudjuk ezeket megőrizni, és amúgy szerintem így tudunk ebből majd átcsapni a Diamond Open Access publikálási modellekbe is, mert hogy ugye az is egy ilyen közösség által fenntartott publikálási modell, amit az adott intézmény, közösség tud fenntartani, és ezek azok, amik amúgy ebben majd fogják tudni segíteni a kutatóinkat. Azt én nem látom teljesen jól azokból a kalapokból, amikben mozgok, hogy ebben például ti profitorientált kiadók hogyan tudtok majd rácsatlakozni és segíteni, de biztos, hogy erre is van valami mondás, vagy lesz valami. Ti már valószínűleg látjátok ezeket, hogy nektek erre, hogy hogyan tudtok ezekre jól rácsatlakozni majd. Én abban látom a lehetőséget, hogy itt azért az intézményi szerepvállalás kell, nagyon erősnek kell lenni ahhoz, hogy például a monográfiák azok célt érjenek és révbe érjenek. Magában a teljesítményértékelésben amúgy megjelennek most is, az, hogy hangsúlyosabbá váljanak, ahhoz pedig azért az fog kelleni, hogy egy kicsit módosítsunk az értékeléseinken talán. Illetve, hogy ne akarjunk minden disziplinát ugyanúgy értékelni. Tehát ez nagyon fontos. Köszi, Ákos. Ugye ez ilyen monográfiák kiadói olyan szempontból jó helyzetben vannak, hogy a monográfiáknál már nagyon régóta ismert az, hogy a különböző szerzők különböző szerzői minőséggel jelennek meg, igaz? Tehát még a folyóiratcikkeknél még most sem szokták különböző, hogy ő csinálta a statisztikát, meg ő az illusztrációkat, ő az ábrákat, addig egy monográfiát, vagy ő rajzolta a térképet, ő csinálta a jegyzeteket, ő írta az utószót, tehát hogy egy monográfia esetén már ennek egy évtizedek óta ismert gyakorlata van, hogy a szerzői minőségeket elkülönítjük és fel is tüntetjük, amiket a folyóiratcikkeknél nem így van, hanem ott mindenki szerző. Igen, ez is egyébként egy fontos különbség. Bár én moderátor vagyok, de nagyon röviden hadd reflektáljak arra, amit Judit felvetett, hogy mi egyébként azt gondoljuk, hogy amivel egy kiadó tud általában is, de mi is segíteni, az egyrészt az infrastruktúra biztosítása, hogy az olyan minőségű legyen, a szabványoknak, irányelveknek megfeleljen, hogy az tényleg segítse az Open Access könyvkiadást, vagy egyáltalán az online tudományos kommunikációt. A másik pedig az hogy próbáljuk meg ezeket az intézményi együttműködéseket elősegíteni, és akár egy ilyen ACE keretű együttműködést, akár valamilyen más miatt, ami már utána rögtön a kutatóknak biztosítja a lehetőségeket. És itt egyébként szóba kerülnek a statisztikák is, és először Esztert kérdezném, hogy az ACE milyen statisztikákat gyűjt, illetve publikál, illetve szóba kerülhet az, hogy ez valamilyen módon a kutatásértékeléshez kapcsolódjon. Utána pedig kinyitnám ezt a kérdést, hogy a különféle használati statisztikák, idézettségi mutatók, stb. Területén, ami ugye szintén valamilyen módon kapcsolódik a kutatásértékeléshez, vagy hát nagyon is erőteljes módon, hogy erről így ti mit látok, de akkor először Eszter.
Hát alapvetően az EISZ megállapodások azért folyóirat hangsúlyosak, tehát igazából a folyóirat használati statisztikák elérhetők a honlapon is. Monográfiák esetében bekérjük, ugye említettem minden év november végén azt, hogy a kiadók mit tettek a megállapodás keretén belül nyíltan hozzáférhetővé. Igazából ez egyfajta ilyen ellenőrzés jellegű, tehát egyelőre nem arra szolgál, hogy a nagy közönség tájékoztatva legyen. Én azt várom egyébként, hogyha évvégén összegyűjtjük a közös tapasztalatokat azzal kapcsolatban, hogy a kiadók hogy működtetik ezt a közös munkát, amikor nem csak ők dönthetik el, hogy melyik tartalom válik nyílt hozzáférésűvé, akkor a tapasztalatok alapján, hogy mondtam is, lehet majd kitenni ezeket a statisztikákat is akár az összes többi információ mellé, illetve ez egy kicsit megint más, de ahogyan a folyóirat kiadók szerveznek képzéseket, tréningeket, jó lenne a monográfiákkal kapcsolatban is a magyar kiadók részéről ilyen tréningeket szervezni. De igen, tehát, hogy fontos része lesz a jövőben majd a statisztika is, hogy milyen tartalmak jelennek meg a megállapodások keretében nyílt hozzáféréssel. De egyelőre tényleg csak a folyóiratok azok, amik még hangsúlyosak. Köszi. Akkor mondjuk most Juditot szólítanám először, hogy ti foglalkoztok-e, vagy az egyetemi együttműködés a Quora kapcsán foglalkoztok-e különböző metrikákkal, statisztikákkal? Alapvetően ugye nem csak a Quora kapcsán, tehát maga az egyetem, tehát hogy az egyetemnek van egy KRISZ rendszere, amiben mi összegyűjtjük a kutatóinknak a teljes tudásvagyonát, és ezen a KRISZ rendszeren keresztül, ugye itt nem minden nyíltan elérhető, tehát mi ezt gyűjtjük, vannak nyíltan elérhető tartalmak, azokat monitorozzuk, a letöltési statisztikáikat, ilyeneket. Természetesen nekünk is van nem egy megállapodásunk az EISZ-en keresztül, mind read and publish szerződésekkel, mind más előfizetések keretein belül, de most azért az Open Access kapcsán talán. Emellett van a Debreceni Egyetemnek egy közlési díjtámogatási rendszere is, ami alapvetően folyóiratokra vonatkozik, de hogyha úgy adódik, akkor nyilvánvalóan a könyveket is megpróbáljuk behelyezni ebbe a rendszerbe. Nálunk azért most a publikációknak a hivatkozási száma, illetve a címagó besorolása az, ami egy nagyon hangsúlyos szempontrendszer, ahogy ez szerintem nagyjából minden egyetemnek 2027-ig Magyarországon, akiket a minisztérium finanszíroz. Tehát, hogy és igen, ezeket monitorozzuk, tehát segítjük a kutatóinkat ezeknek a monitorozásával, és azt, hogy ezeket hogyan lehet mondjuk egy kicsit másabb szegmensbe, tehát mi szoktunk ilyen alternatív metrikákban gondolkozni, de nem tehát most még ilyen letöltési statisztikákat tudunk, tehát hogyha vannak az oldalunkról megnyitott, nyilvánossá tett tartalmak, ott van olyan könyv, amit rajtunk keresztül publikálnak ilyenek, azokat meg tudjuk nézni, és azokat tudjuk monitorozni, de úgy, hogy tehát olyan apparátusunk nincsen, hogy mondjuk azt megnézzük, hogy az adott monográfia, vagy egy adott nyílt monográfia az milyen hatást gyakorol társadalmilag. Mert itt szerintem amúgy ennek lenne hosszú, és amúgy a cikkek esetében is, és ez egy másik szegmense a kutatási értékelésnek, hogy az mit adott, abból mit tudott kiindulni még, milyen más kutatásokat tudtak amiatt folytatni, vagy milyen más kutatásokat nem folytattak, mert tudták, hogy az már rossz irányba vezeti őket. De ezeket én nem látom még, hogy ezt bárhol is jól tudnánk monitorozni. Tehát nem csak mi nem tudjuk, én azért azt látom, hogy még ez külföldön is
vannak rá már metódusok, de nem annyira tökéletesen működik. Ez az altmetrikák, vagy metriák, ezek egész jók, de az inkább ilyen közösségi média, és azt hogyan lehet beletenni ebbe a kutatási ökoszisztémába. És ezért a kutatásnak, lássuk be, nem feltétlenül a közösségi média attrakció az, amit el kell feltétlenül minden esetben érni, az csak egy csatorna, amit behúzunk ide, mert hogy nyilván használja az ember, mert muszáj. Köszönöm. Ákos, a Fiatal Kutatók Akadémiája hogy gondolkodik a jelenleg érvényben lévő és a potenciális alternatív metriai mérőszámokkal kapcsolatban? Hát azt nem tudom, hogy a fiatal kutatók globálisan hogy gondolkoznak erről. Nyilván, hogy mondjam, a korában tényleg azért nagyon szimpatikus az, hogy minden intézmény sajátot dolgoz ki, mert most jelen pillanatban, ha valamelyik intézmény úgy dönt, hogy már pedig ő a metrikák egy részét mondjuk elhagyja, tehát nem foglalkozik impactfaktorral, vagy Hirsch-index, vagy ilyesmivel, az nem segítség a fiatal kutatónak, mert a fiatal kutató mondjuk intézményt akar váltani, vagy pályázni akar. De hogyha hirtelen mindenki azt mondja, hogy vannak olyan alapelvek, kicsit máshogy csináljuk, de vannak olyan alapelvek, hogy nem vesszük figyelembe túlságosan hangsúlyosan ezeket a mutatókat, az már egy segítség lehet nekik, ugye? Jelen például is vannak egyetemek, akik elhagyják ezeket az ottani kutatókat, de még nem feltétlen boldogok, mert hogyha ténylegesen olyan dolgokra összpontosítanak, mondjuk, hogy egy monográfiát írnak inkább abban az időben, ami felszabadul a folyamatos impactfaktor hajhászás alól, meg folyamatos publikás kényszer alól, azzal egy picit maguk alatt is vágják a fát, mert nem fognak tudni olyan hatékonyan pályázni, vagy nem tudnak majd olyan hatékonyan másik intézménybe átmenni, hogyha ott van egy nyitott pozíció. És hát a kutatók azok tipikusan ugye 1-2 évre kapnak szerződést, tehát ők pontosan tudják, nekik 2 évvel menni kell máshova esetleg nemzetközi viszonylatban. Mi volt az eredeti kérdés? Bocsánat, kicsit belezavarodtam. Hogy a metrikákkal kapcsolatban, hogy mi a... Igen, volt 2 hete ez a korrás beszélgetés is az akadémián, és ott is ugye elhangzott az ismert szabály, hogy a metrikákkal mindig csak az a baj, hogy használjuk őket, igaz? Tehát, hogyha azt fogja mondani a Debrecen Egyetem, hogy már pedig ő altmetriákat fog használni, azzal lehet, hogy eléri azt, hogy 100 000 millió Facebook poszt fog keletkezni, mert hirtelen mindenki azt fogja tenni, de az igazi célját meg nem fogja elérni, tehát hogy ettől még nem fogja jobban társadalmiasítani a kutatásait. Bár biztos lesz egy sajtóvízhang, ha hirtelen elárasztják ilyen robot hadseregek a debreceni kutatásokat nyomva a közösségi médián, de hogy ugye ezeket tényleg az a baj, hogy amikor csak ezeket a számadatokat használják nagyon hangsúlyosan, akkor az oldatlanul afelé viszi az embereket, hogy a számadatokra koncentráljunk, és ne arra, miért mi ténylegesen leszerződtünk erre a szakmára, vagy amiért elhívást érzett arra, hogy ő kutató legyen, orvos legyen, akármilyen típusú kutató legyen, hanem azt érzi, hogy ha ő pályán akar maradni, akkor nem erre kell összpontosítani, hanem a számadataira kell összpontosítani, és ez nagyon félreviszi az egészet, és ez az, ami azt az érzetet kelti a kutatókban, hogy ez az életpálya, ami döcögősen így előttük áll, ez nem az, amit ők elképzeltek maguknak, ők ezt nem így gondolták. A számokkal az az igazság, hogy a maga ez az akadémiai ökoszisztéma is egy kicsit egy ilyen gyárrá változik. Tehát, hogy van egy mérőszám, azt teljesítened kell, és akkor egy ilyen kicsit tehát, hogy pont azt a fajta kutatási szabadságot veszi el szerintem, a sok szám, meg a számoknak való megfelelés, aminek amúgy a kutatói életpályába benne kell lenni ennek a puffernek. Tehát igenis lesznek időszakok, amikor nem fogok tudni olyan hatékonyan publikálni, tehát, hogy itt meg kell ezeket jól találni. Itt amúgy pont a Korra fórumon is azért az jött ki, hogy nem lehet ugyanúgy értékelni egy kutatót, mint egy intézetet. Tehát, hogy valahogy meg kell találni az egyéni, illetve egy intézményi értékelési rendszernek valahogy egy ilyen kellemesebb világát, hogy ne érezzék benne a kutatók magukat frusztráltnak. Az az igazság ezekkel a számadatokkal, és ezt csak a monográfiák kiadói felé mondom, hogy nyilván a kutatókban benne van ez a jófajta büszkeség, vagy ilyen
Tehát, hogy ők nagyon szeretnének mondjuk monográfiát megjelentetni. Tehát, hogy ha nem lenne ez az erős nyomás a számadatokra, hogy nekik mindenképpen folyóiratcikkeket kell publikálni, akkor biztos vagyok benne, hogy a kutatók jelentős része az tényleg úgy vágyik rá, hogy ez az ő könyve, ő is publikált egy monográfiát az adott területén, és ezt így, tehát, hogy a saját nagymamájának sokkal jobban tud mutatni egy monográfiát, mint egy folyóiratcikket a Lancetben, még akkor is, hogyha a Lancetért több pontot kap a térben, mint egy larmattanos könyvért, igaz? De ezt jobban oda tudja neki adni, jobban büszke tud lenni a saját környezetében. És ez a nagyon felfokozott ilyen pontszerzés, ez igazából ezt egy picit úgy kiöli belőlük, hogy ne a belső motiváció hajtsa őket, hanem a pontszerzés lehetősége. Köszi, ez egy nagyon jó új nézőpont, hogy a nagymamának is jobban oda lehet adni. De hát egyébként nyilván tényleg, ahogy ez el is hangzott, a bölcsész és társadalomtudományi területen ténylegesen van presztízse a monográfiának, nem csak a nagymamák között, hanem ebben a közösségben is, illetve nem is csak a monográfia, hanem egy tematikus szerkesztett tanulmánykötet, illetve tudományos szövegkiadások is, hiszen ezek is nagyon fontos, akár évtizedekig tartó kutatások eredményeit tartalmazzák. És Ákos, még tőled annyit kérdeznék, hogy az FK azért valamennyire, sőt nagyon is aktívan szerintem nem csak monitorozza a jelenlegi helyzetet, hanem meg tesz javaslatokat is arra, hogy szerintük milyen irányba érdemes ezeket a változásokat meglépni, vagy megtenni, hogy ezzel kapcsolatban van-e valamilyen, nem tudom, állásfoglalásotok, vagy láttok valamit, hogy mi az, amerre érdemes elmenni? Hát van a szerencsés helyzetben van az FK, hogy tényleg egy olyan szakmai közösség, ami minden területről és szinte minden intézményből Magyarországon tényleg képviselteti magát a soraiban, és ezt felismerték egyébként a finanszírozó hatóságok részéről, és hát ugyanúgy az MTA vagy az NKFH rendszeresen kikéri a véleményét a Fiatal Kutatók Akadémiának, és így szoktuk véleményezni a pályázati rendszereket, és javaslatokat teszünk. És tényleg olyan észrevételeket tudnak adni a kollégák, amik esetleg ugye a finanszírozó saját oldaláról még nem érzékel, vagy nem lát. Tehát, hogy például viszonylag nem gondoltak arra, hogy például a nők és a férfiak közti különbségeket hogyan lehetne esetleg csökkenteni jó értelemben, és az FK javaslatára került bele az MTMT-be, hogy a karrier kiesésnek a rögzíthetősége, ami azt segíti, hogy egyenlőbb feltételek mellett tudjanak pályázni NKFIA-s vagy MTA-s pályázatokban a női és férfi kutatók. Tehát, hogy egy ilyen rendszeres szakmai jó értelemben vett párbeszéd létezik az FK és az MTA meg az NKFIA között is. Köszönöm szépen. Van-e esetleg még hozzászólás, észrevétel, kérdés ehhez a témához? Közben eszembe jutott, hogy lehet, hogy a felvétel ténye is visszatartja a kérdezőket. Ebben az esetben még van egy témánk, amit ha lezártunk, akkor utána lezárjuk a felvételt is, és akkor is lehet majd kérdezni, hogyha valakit ez gátol esetleg. Tehát egy következő témának azt gondoltam, hogy foglalkozhatnánk egy kicsit a mesterséges intelligenciával és az Open Access-szel való kapcsolatával, aminek egyrészt van egy érdekes és szövevényes területe, hogy milyen módon lehet használni a mesterséges intelligenciát ezen a területen, tehát a kutatás segítésében. Ugyanakkor vannak nagyon komoly aggodalmak is, és én mostanában inkább ezzel találkoztam ilyen fórumokon, hogy ugyebár az AI eszközök eléggé gátlástalanul a copyrightra tekintet nélkül használják föl ezeket a tartalmakat, amiket az interneten el lehet érni. Na most ugye az Open Access eddig mindig arról szólt, hogy mindent szabadon hozzáférhetővé teszünk, hiszen ez egy csodálatos dolog. Ez most egy kicsit lehet, hogy a visszajára fordult. Mit gondoltak erről? Kit szólítsak először? Nem tudom, hogy... Azt hiszem, Judit egy fél másodperccel előbb tette fel a kezét, úgyhogy akkor először. Bocsánat.
Igen, alapvetően igen, azért magával a mesterséges intelligenciával ugye az nagyon sok jót és nagyon sok érdekességet tud hozni a kutatásba. Az Open Access publikációk, hogy tehát nyilván a nagynyelvi modelleknek ezek nagyon jók, ezek a publikációk, mert tanulhatnak rajta. A kérdés de viszont azt látjuk, hogy maguk nekünk nem gondolom, hogy az rossz, hogyha a nagynyelvi modellek tudományos publikációkon tanulnak. Itt a probléma az, hogy nem igazán adják meg majd azt a forrást, amiből tanultak. Vagy ha meg is adják, nem biztos, hogy jól adják meg. Tehát, hogy én itt inkább ezt látom problémának, hogy az nem baj, hogy ezen tanul, viszont az nagyon jó lenne, hogyha ezt biztosan feltüntetné forrásként, hogy miken tanult. Vagy mik voltak azok, tehát hogyha ő ad nekem egy anyagot egy megfelelő promptra, akkor én azt tudjam, hogy ő pontosan honnan szedte, és ezért az, amikor ellenőrizgetjük, ugye mi is foglalkozunk, nézegetjük ezeket, azért látjuk, hogy nem mindig oda vezet az a link, az a referencia, ahova kellene, tehát hogy ezek még ott vannak. Én úgy gondolom, hogy a mesterséges intelligencia akkor fogjuk tudni a kutatásban is jól hasznosítani, és felhasználni, és akkor fog tudni jól működni, hogyha ennek meg lesz a jogi keretrendszere határozva. Amíg azért alapvetően nincs egy normális jogi keretrendszer, hogy mi az, amit felhasználhat, ugye oké, hogy nyíltan elérhető, de nyílt elérésnek is van egy licence. Tehát ott van egy licenszelt kötelezettség, és ott az a licenc meghatározza, hogy amúgy ez hogyan használható fel az adatállomány. Teljesen mindegy, hogy most kutatási adatokról miről beszélünk, tehát ugye ezért alapvetően a kutatásban ez az, ami nagyon fontos, hogy jól licenszeljünk. A másik, ami nagyon fontos magánál a mesterséges intelligencia használatnál, a metaadatolás. Tehát az, hogy azok a tartalmak, amiket ezeket a bármilyen modell is olvas, tehát itt már a metaadatolás az amúgy a kutatási adatoknál is nagyon fontossá válik majd, de tudom, hogy nem ez a témánk, tehát hogy amit olvas, ő meg tudja kapni azokat a háttérinformációkat a metaadatokból, hogy hogyan lehet azt felhasználni. Tehát nagyon sok esetben azt látjuk, hogy felhasználják ezek mondjuk most nagynyelvi modellekre, ha megyünk, ezek a nagynyelvi modellek a különböző nyílt publikációkat, de mivel a metaadatokban nem megfelelő struktúrában, vagy nem megfelelően íródtak be mondjuk, hogy az milyen licenzt használ, akkor ő azt ugye nem úgy fogja kezelni. Amúgy sem kezelik sehogy sem szerintem, mert itt ugye ők örülnek, hogy van egy nagy halmaz, amin taníthatják a gépeiket, vagy a modelljeiket, és akkor azok egyre jobb és jobb információkat tudnak kapni. A kutatásoknál amúgy a mesterséges intelligencia az nagyon fontos, régóta használják amúgy a kutatási gyakorlatokban, alapvetően nem gondolom, hogy ki tudjuk hagyni, meg tudjuk kerülni. A kereteket kell tudnunk jól meghatározni, hogy meddig lehet ezt egy mesterséges intelligenciára bízni a kutatást, meddig működhető és az ő dolgai, meddig mennek, és hol van a kutatói felelősség, és mi az, ami már nem etikus viselkedés. Tehát, hogy itt szerintem ilyen kereteket kell majd nagyon jól meghatározni, amiket próbálnak, tehát most EU-s szinten is jött ki már, most jött ki pont egy ajánlás, ez a The Role of Artificial Intelligence in Scientific Research, meg van egy másik, nem fog eszembe jutni, mindjárt megnézem, mi volt ez ezek tényleg most jöttek ki, nem régen, ez meg a European Parlamentnek jött ki, ez a European Strategy for Artificial Intelligence in Science, Paving the Way for the Resource for AI Science in Europe, ez a RAISE-nek egy ilyen ajánlása, és próbálják nyilvánvalóan azt látják a kutatásfinanszírozók, hogy a mesterséges intelligencia használatot nem lehet tiltani, hanem valahogyan be kell építeni, mert látják, hogy akikkel versenyzünk, tehát a kutatási ökoszisztémában ugye Kína, az Amerikai Egyesült Államok és a különböző kutatási térségek, itt azért egy verseny zajlik, bárhogy nézzük, és hogyha ezeket mi kiiktatjuk,
kutatjuk az európai térségből, vagy nem megfelelően hasznosítjuk, akkor az nekünk nem jó. Azt viszont most az ilyen tanulmányok megmutatták, hogy nagyon sok állományt az európai térségből használnak fel a nagynyelvi modellek, ami nekünk jó, mert a mi kutatásaink mennek tovább, és a válaszokba az fog bejönni. Tehát, hogy ennek azért van ilyen több. Tehát azzal, hogy mi elkezdtük a Open Access publikálást Európába viszonylag hamar, és viszonylag hamar elkezdték az egyetemek az intézményi repozitóriumi ökoszisztémákat kialakítani, ezzel azért egy ilyen úgymond jó helyzetben vagyunk, mert nagyon sok olyan állományt vesznek át ezek a modellek, amiket nálunk kutattak le, vagy amik nálunk lettek validálva, mondjuk így. Nem tudom, hogy ez mennyiben válasz, vagy inkább elindított még 5 millió kérdéscunamit, amit mondtam, mert szerintem itt több még a kérdés, mint a válasz, de vannak pozitív, meg van nagyon sok negatív része. Köszi. Szerintem a válasz is, meg a kérdés generálás is egy jó, jó dolog. Ákos? Ugye én abszolút megértve az ezzel kapcsolatos félelmeket, én úgy érzem, hogy egy nagyon hangsúlyos szempont ebben az, hogy a piaci világ, meg a kutatói világ az egy ilyen nagyon élesen valahogy így szétvál egymástól. Tehát, hogy a kutatók jelentős részében azt érzem, hogy a piaci szereplőkkel kapcsolatban eleve olyan nagyon-nagyon gyanakvóan viselkedik. Tehát, hogy mondok egy nagyon jó példát. Erre még egy kutatótól sem hallottam azt a panaszt, hogy te jó egek, az én könyvem szövegét bevették a Nemzeti Szövegtárba, vagy korpuszba, vagy nem tudom, hogy hívják a nyelvtudományi kutatóközpontban. Sőt, olyat viszont már hallottam, hogy hú, de jó, hát láttam, hogy az én egyik könyvemben egy példamondat bekerült a magyar nyelv nagy szóterába. De hogyha meg egy piaci cég csinálja, hogy felszippantja a szövegét és berakja egy saját korpuszába, ott viszont már egy csomó aggály felmerül benne, hogy ők ebből pénzt csinálnak, de a másik oldalon pedig igazából semmi baj nincs. Hát persze, használják fel, adatbányász, szövegbányásszák, publikáljanak belőle új felfedezéseket, az tök jó, ezt abszolút támogatja, de ez, hogy ebből egy piaci termék jön létre, azt már valahogy úgy, mintha ugyan fenntartásokkal kezelni. És ez egy nagyon régóta fennálló ilyen konfliktus, hogy a kutatók nem értik azt, hogy szolgáltatásokat vesznek piaci cégektől, és ezért pénzt kell fizetniük, és az ő eredményeket pedig a társadalom felhasználja, és a piac az a társadalomnak a része, tehát nyilván fel akarja használni. Tény, hogy nem úgy, ahogy ő tervezte, tehát ő rájött valami nagy és igazából nekik meg csak a szavak egymás utáni sorrendje kell az ő anyagából, ez tény, de valahol mégis arról van szó, hogy a társadalom hasznosítja az ő kutatási eredményét, hát nem úgy, ahogy ő elképzelte, és nyilván értem, hogy egy csomó probléma lehet vele, ezzel tisztában vagyok, de hogy egy nagyon fontos szempontnak érzem ezt a bizalmatlanságot a kutatók részéről a piaci szektor felé. És nyilván ebben benne van az is, feltételezem, hogy a Larmattan is úgy működik, hogy ki tudja fizetni a munkatársait, tehát hogy ne feltételezem, mert így kell működnie, mert különben nem tudna működni, csak a kutatók részéről ezt olyan gyanakvással figyelik, hogy na hát, a másik embernek is van fizetése, érdekes. Igen, az kétségtelen, hogy vannak különbségek ezeknek a megítélésében, de azért talán azt is lehet látni, hogy teljesen más egy kis helyi kiadó, meg egy gigacég, ami tulajdonképpen az internetnek egy jelentős része fölött gyakorol uralmat. Tehát, hogy ez egy nagyon érdekes szempont volt, amit Judit itt bedobtál, hogy tulajdonképpen az, hogy olyan repozitóriumokat úgy építettetek föl, hogy azok jól indexálhatók, és ennek következtében úgymond ebbe a mostani kánonba bekerülhettek ezek a tudományos eredmények. Ez valószínűleg nagyon sok másról viszont nem mondható el. Tehát, hogy épül egy ilyen nagy komplexum, de hogy ki kerül bele, meg ki nem, és utána ki az, aki belőle valahogy kikerül, és hivatkoznak-e rá, vagy nem, az már egy másik kérdés. És nem tudom, hogy van-e bármilyen aspektus, amivel az EISZ ehhez az egészhez kapcsolódik, de abból kiindulva, hogy az a nevük, hogy elektronikus információszolgáltatás, és itt ugye tényleg a kutatáshoz való információ biztosítása, a hiteles információk biztosítása valahol a cél. Eszter, mit gondolsz erről az egész helyzetről, ami most van?
Igazából nekünk egyfajta közvetítő szerepünk van, tehát erre igazából nincs így hatásunk, tehát nem tudom, olvasmányélményeim vannak, de szerintem az EISZ oldaláról ez így nem fogalmazódott még meg ezzel kapcsolatban semmilyen kérdés, vagy probléma, tehát hogy nem, ehhez szerintem én így nem tudok hozzászólni az EISZ Bocsánat, hogy Judit előtt a szavába vágok, csak ugye azért nem tudsz hozzászólni, mert nagyon jól csináljátok, igaz? Mert a szerződésetekben benne van, például a kutatóitok tudják szövegbányászatra használni az adatbázisokat, és ez már azelőtt is így volt, hogy kijött volna a ChatGPT, meg ez az egész hype. Azért nem kell hozzászólni, mert ezt elrendeztétek tök jól, és szerintem ezért nagyon hálásak a magyar kutatók. Bocsánat, Judit, hogy így eludugrattam. Semmi baj, nagyon jó hozzászólás volt. Igazság szerint, ami érdekes és izgalmas, és ami szerintem egy nagyon fontos tudatosítást kellene elkezdeni és elkezdenünk, a mesterséges intelligenciával kapcsolatban, amit én látok, hogy ugye, ha már EISZ, meg adatbázisok, meg minden, ugye minden adatbázis hozza a saját kis research assistantjét most már, és jönnek, és hogy ott a kutatók, ugye, ott tehát ezek a research assistantek ugye teljesen más, hogy ez egy nagyon bekorlátozott adatbázison belül dolgozó valamikről beszélünk, és például ők, hogy ezt nem látják, ezeket a különbségeket, hogy az például teljesen jó, hogyha te használsz ott egy AI toolt, és ahhoz, hogy megkeresd a releváns információkat, vagy a releváns tartalmakat most a következő kutatásodhoz, viszont ugyanezt ne tedd már a ChatGPT-vel, mert nem biztos, hogy meg fogod kapni azokat az adatokat, amiket mondjuk egy nem tudom én, most nem akarok én lenni, de bármelyik ilyen research assistantnél meg tudnád kapni, nem akarok neveket mondani. És hogy szerintem ez az, ami itt kell majd a kutatói tudatosítást bevinnünk, mert most én még azt látom, hogy nem annyira értik, hogy mi a különbség tehát, hogyha ők egy adatbázison belül használnak egy AI toolt, vagy hogyha egy teljesen nyilvánosan elérhető nagynyelvi modellt használnak. Itt például biztos, hogy lesz majd egy ilyen, és ez szerintem amúgy az EISZ-nek ez egy fontos feladat lehetne. Nem akarok feladatokat osztani, csak hogy azért erről ilyen kommunikációkat bevinni a tudatosításra. Nekem de mostanában szembesültem vele én is sokszor, ahogy így beszélgettünk kutatókkal, hogy azért itt vannak ilyen nem annyira érthető dolgok számukra. Köszi szépen. Úgy látom, hogy közben Ákos eltűnt, de reméljük, hogy mindjárt visszatér. Még egy dolog jutott eszembe, ami így az EISZ-hez kapcsolódik, és Eszter, csak kíváncsi vagyok, hogy volt-e hasonló tapasztalatotok, vagy hozzátok visszajut-e egyáltalán információ ilyen jellegű. Mi, amikor elkezdtünk azon dolgozni, hogy minél több kutatói adatbázisba bekerüljenek a könyveink, többek között a ProQuest különböző gyűjteményeibe is, és ott azért kaptunk egy elég szép szerződést, ami arról szólt, hogy hiába mi open access könyveket adunk ki egy meghatározott szabad CC licenccel, abban a szerződésben bizony az van, hogy ők az akármilyen fizetős adatbázisaikba is betehetik ezeket a könyveket, akármilyen formában. Tehát, hogy ez igazából most nem is abból a szempontból érdekel, hogy most mi vagy a szerzők, hogy járunk emiatt, vagy amit Ákos is említett, hogy milyen csúnya dolog, hogy mások eladják azt, amit már egyszer az állam kifizetett, és mindenkinek hozzá kéne férnie, hanem olyan szempontból, hogyha az EISZ tulajdonképpen egy forrást ad egy adatbázis biztosítónak, aki valójában a biztosított kutatási anyag egy részét olyan helyről szerzi, ami ingyen is hozzáférhető, szóval, hogy ezzel a dilemmával találkoztatok-e már? Nem. Őszintén szólva, szerintem, tehát a monográfiák oldaláról egyáltalán nem jött még hozzánk semmilyen oldalról kérdés vagy probléma. A folyóiratok szintjén jelentkeznek folyamatosan problémák, de ezek teljesen más jellegűek, tehát ezek még mindig annyira ilyen
régi módi, úgymond kérdések és problémák, annyira alap dolgok még mindig, ami problémát okoznak, amit kérdéseket vetnek föl, hogy szerintem ez olyan dolog, ami még nagyon messze van, hogy felmerüljön fejekben, hogy tehát nem találkoztunk ilyesmivel. De én nem. De Köszönöm. amúgy tök jó a kérdés, Igen. és én például megértem, hogy ugye, hogy egy Open Access tartalmat, hogyha egy másik disszemináció csatornára akarsz beágyazni, akkor azzal tulajdonképpen egy másik profitorientált entitással kötsz egy olyan szerződést, hogy az neki ott a, 30 000 mellé még 500-ot lesz a ti tartalmatokból. Ez egy érdekes dolog. De amúgy szerintem ez nem rossz, vagy ez nem gond, mert alapvetően itt azért a kutató még kap egy plusz platformot, ahol láthatóvá válik, és elérhetővé válik az ő publikációja. De a fenntartást azért értem, csak... Elvileg a counter szabványoknak a legújabb családja, ami már lassan 5 éves lesz, azt hiszem, annak ez egy nagyon hangsúlyos eleme volt, hogy úgy tudják megkérdezni a használati adatokat, hogy abból az Open Access-t le lehessen választani. Tehát, hogy egy adott adatbázis szolgáltatás csak azokat is le lehet kérdezni, amik ténylegesen előfizetésesek, és nem pedig tehát ezt szét lehet választani, ugye az a régi új count, tehát a mostani counter szabvány, ezt szét lehet választani. Ugye a probléma inkább az, amikor átveszik a könyveiteket, hogy ti magatok sem feltétlen látjátok az adatokat. Ugye, amikor elkezditek szétszórni különböző felületekre, akkor ti se tudjátok megmondani, hogy melyik volt az a könyvetek, amiket nagyon kerestek, mert olyan használata volt, hogy húha, mert fenn van már 62 felületen, ahonnan nem mindenhonnan tározzák vissza nektek a kattintásokat, meg a megtekintéseket, meg a letöltéseket, meg a nem tudom miket, és ezért ti magatok sem látjátok, tehát ezért jó az, ugye, hogyha egy helyen van és minden oda irányul, vagy valami van egy olyan állandó azonosítója, amire ez hozzá van csatolva, de muszáj elmesélni, hogy akkor, hogyha már ez a téma szóba került, elmesélni egy nagyon vicces esetet, ami pont egy magyar intézménnyel történt meg, amelyiknek nem volt egy olyan kiváló repozitor, mint mondjuk a Debrecen Egyetemnek, és ezért bizonyos anyagait csak úgy kirakosgatta a honlapjára, és ugyanúgy elkérte egy piaci szolgáltató, de ugye az adott intézmény honlapját meg lecserélgették, meg így változott, úgy változott, és ez csak eltűntek ezek az amúgy Open Access-nek szánt tartalmak, csak hát nem volt nekik se fix URL-jük, se DOI-juk, se semmiük nem volt, és megmaradt így módon hozzáférhető, hogy a piaci cég ezeket átemelte a saját adatbázisba, mert magánál az intézménynél már nem volt meg sehol. Tehát végül is ez egy igen vicces történet, de hogy ez arra véletlenül, hogy nagyon fontos, hogy legyenek valahol repozitálva ezek a dolgok, és ne csak így adogassuk tovább a fájlokat, hanem legyen egy őrző tárhelye, amire az összes használat mutathat és irányulhat. Illetve legyen minél több helyen archiválva, mert az sose járt. De egyébként tényleg ez egy nagyon nehéz dolog, hogy ezeket a használati statisztikákat begyűjtsük, mert hiába van ott a DOI, ha sok ilyen kutatói adatbázis magát a fájlt is közé teszi, letölthetővé teszi. Sőt, vannak olyan fizetős adatbázisok, amikből igazából mi azt se tudjuk, hogy végül is mi került föl a könyveink közül. Szóval, hogy ezeket tényleg 20 féle helyről kell összevadászni, hogy valamilyen információt utána mi erről tudjunk szolgáltatni. Úgyhogy ez egy nagyon izgalmas terület. Mindenképpen az AI-jal kapcsolatban van-e valamelyik kötöknek még valamilyen észrevétele, hozzászólása? Ha nem, akkor most leállítom a felvételt. Nagyon köszönöm a beszélgetést mindannyiótoknak, és a figyelmet a hallgatóknak.